Sziasztok, én Viktor vagyok, és ez lesz a harmadik videóm. Most egy kártyatrükkel készültem. Megmutatom, hogy normális a kártyapakli, különböző lapok. És akkor húzok egy lapot, jegyezzétek meg. Megjegyeztétek? Jó. Ráteszem a paklinak a tetejére. És megkeverem a paklit. És akár még így is megkeverhetem, hogy ezt így ide beleillesztem. Jó. És akkor elkezdem forgatni az egész paklit. És a végén ezt meg így ide ráteszem. És akkor körülbelül a felénél elemelem, és a végén, amikor kiterítem a lapokat, csak a ti lapotok meg lesz benne fordulva. Sziasztok és lájkoljatok!